Hello, sziasztok! Én Bálint vagyok, ez pedig itt a Demons Down Under! Avagy a másik nevén a Nyuszi, aki megpróbálja megmenteni a világot. Na szóval... jó. Ezt a játékot én már elkezdtem egy kicsit előbb, hogy nektek ne a legunalmasabb részeket mutassam be, és amint láthatjátok itt, én már így egy ilyen eléggé felfegyverkezett kis Nyuszival vagyok, meg egy ilyen izével. Igazából a játéknak az a lényege, hogy ezzel a Nyuszival kell... Na mindjárt megmutatom inkább. Jó, szóval az a lényeg, hogy ezzel a Nyuszival, meg azzal a valamivel el kell jutnia mindenféle helyre, egyre lejjebb. Látjátok, ez ilyen ásókkal lehet lejjebb és lejjebb jutni. És hogyha meghalsz, akkor ide vissza kell jönnöd. Egyébként, ha most egy kicsit felhangosítom magát a játékot, ugye ilyen teljesen Minecraft copy hangokat raktak bele. Jó, ezek mondjuk már nem Minecraft. Ilyen saláta lett a fenekem. De ez... szerintem ez nagyon gáz. Na, visszaalakítom a játékot, mert megsüketültök. Itt lehet ugye fejleszgetni a... mindegyiket egy kicsit felfejlesztem. Mi ez? Igen, a leaderboard. Szóval... majd... igen. Szóval, itt kell ugye elkezdeni a játékot, így leásol magad alatt, és akkor így. Ez a cucc, és az ilyen izék ellen kell menni. Vannak ilyen potik, amik adnak cuccokat. Mindenféle poti. Ugye ez a kard már ilyen teljesen upgrade-es, de mondjuk ez a játék is azt bizonyítja, hogy azért vannak hát elég tűrhető játékok is azon a... ez most már egész tűrhető játékok is azon az oldalon. Bár, hogyha sokat játszunk ezzel a játékkal, eléggé gyorsan meg lehet unni. Szóval nem is akarlak titeket ezzel most untatni. Különböző szintek vannak, mint például ez a... hát vagyis a második szint... vagyis... törvényesen a harmadik szint, de mégiscsak a... törvényesen mégis a második szint. Na mindegy! Szóval ez a harmadik szint, de a második hely. Itt már ugye megjelennek az ilyen elég durva ilyen zombik, amik igazán... látjátok, ez történik, hogyha meghalsz. Úgy visszahoz ez ilyen nagy zöld valami. Valahogy most meghaltam. Na majd jelentkezek, hogyha történik valami. Szintlépés. The Pitbe. Ez azért már jelentősen más ez a hely, és figyeljétek meg, hogy jelentősen mások a szörnyek is! Szóval, hogy itt nem csak... Jó.
Úristen, bugzsódik. Itt nem csak ilyen béna kis gombák, mondjuk az is van gomba. De itt nem csak olyanok vannak, hanem ilyen mutánsok össze-vissza. Na. És egyébként ez már jóval nehezebb is ezek a szintek. Most itt is vannak még zombik, meg ilyenek. Egy életem nagyon. Igen, itt a láda. Ugye, ez már azért durvább szint, jóval. Ezeket gyűlölöm, csak ezeket az ilyen shuriken csillagos őrülteket. Úristen! De azokkal semmi bajom, azokkal az óriásokkal nem érnek utól. Ezeket csak sajnálni. Ups, mondjuk meg is sértek. Ezeket csak sajnálni tudom. Is, menjünk. Ez nem is sebez nagyot. Szépen legalább sebezed nagyot. Akkor marad a stukker. De azért vannak ilyen menők is. Na, és még mindig nem használtam fel ezt a mérget külsönt. Velem van a kulcsa, de itt kulcsa. Egyébként ennél még sose jutottam tovább. Szóval, ti segítettetek nekem. Gunpowder! Mintha Minecraftban lennék. Megyek a The Crypt felé. Azt neked. Szerintem végre találtak egy jó játékot az A10-esek. Ezt a játékot azt hiszem... Hát ezt most hozták ki valamikor. Max egy fél hónapja. Mondjuk az nem azt jelenti, hogy nem bugolhat. Mert bugzsódik. Aki tudja, hogy ez mit jelent, az tudja. Itt. Level up! Ja igen, és hogyha... Oh! És hogyha level up-olok, akkor... ott lesz így. Hogyha level up-olok, akkor azt hiszem, kapok egy ilyen zacskót a spammon, amit meg akkor kapok meg, persze, hogyha meghalok, és abban vannak ilyen tök jó cuccok. Szerintem itt nincsenek. Nemeslag. Mennyi! Ó, mennyi gyémánt. Ez mennyi gyémánt, amát is gazdagolni. Ne. Na, srácok, most egy történelmi pillanatnak lehettek szemtanúi, amikor lejutok a The Cryptbe. Hát meg sosem voltam. Na, nézzük. És még mindig nincs meg két fegyver. Hört! Ez most minden évben kell. The Crypt. Ó, de király! Mi a holdó? Milyen királyok! Úristen! Ez nagyon királyság, hogy ide lejutottam. Én tovább is kéne most jutni. Köszönjük. Úristen! Ezek durvák ezek a zombik. Mondjuk az én viszonynál senki sem lett durvább, de ezek durvák.
Az micsoda volt? Az micsoda? Meddig követsz, Trollface? Elmegy. Mondjam, most már következő olyan felhasználni. Mondjuk itt ennek arra is. Figyeljétek meg gyorsan sebződnek. Elpusztít még. Egy méreg pósolnak. Nem! Ezt nem szeretem, ez az egyetlen, amit nem szeretem. Hát nem itt van a láda. Egyébként most nagyon jó vagyok. Hát így nektek köszönhető. Hogy annak, hogy folyamatosan dumálok magamban. Na, hát menjünk tovább. 50 coin, még mindig ugyanaz a jutalom. Ha? A tombba. Hát akkor is eljutok, hogyha meghalok. Hősilag. Meg mindig követ! Mindösszül egy új állatkám. Ne kövess! Most ez nagyon engem akar. Nem, inkább tovább megyek. Úristen, itt is van olyan. Messze neked. Megvan a kulcs, de a láda még nincs. Fél életem már lement. Úristen! Ez nagyon menő ez a kötő. Sose fogytok ki, nye. Na. Mindig 50 pénz. És de Tom. Na, az orrotok előtt fogom kiáltani a játékot. De, és egyre jobban laggol. Azt nem értem, hogy miért. Tudjátok mit? Amíg el nem jutok valami érdemlegesebb pozícióig, mondjuk a következő ilyen helyig, addig megint szüneteljük. Következik. Mondjuk ez. Ez az. Live. Következik a The Hell. És utána már csak egy van. A The Thor. Vagy hát utána már ők, vagy hát szóléktek. Úristen! Mik ezek? De erősek. Tök kevés életeken, viszont nagyon gyorsan tüzelnek. Itt már elintőzött haver. Azaz. Ott már voltam, akkor megyünk erre. És hát is úgy teleportál, vagy jól látni ezt teleportál? Miért?
Ez jó jött. Gyorsba kéne egy kulcsos pártunk is tovább. Nem kell egy senkit sem megölni megint. Na, azaz. Ezt most már végig videóra veszem, mert ez most már nagyon izgi rész szerintem. Vagy hát nem izgi rész, nem azt mondom, mert szerintem írtó unalmas lehet. De talán már érdekel benneteket, hogy meddig jutok el. És még engem mennyire érdekel. Azt tudnátok. Jézusom! Mert most hőslag volt. Azaz... Jó. Kéne valahol egy életke. Életecske. Hát itt van. És mindig pénz. És ott van pénz. Na jó, ezt a kört már skippelem. Élelmi pillanat, kedves hölgyeim és uraim. Ezennel lehet, hogy kijátszom a Demons Down Under-t. Full élet, egy bérekputi bekészítve. Na. The Throne. Azt a mindenitet! Ez nem volt túl hatásos. Meg ne hajj, barátom, meg ne hajj! Meg lesz az. Nem eslak. Mondjuk jó, hogy itt vannak ezek a... Úristen! Ezek a madarak, mert egyébként így teljes támogatás nélkül lehet, hogy ebbe belebuknék a bölcsöknébe. Na hát ez meg lesz, meg lesz. Ezen már nem lehet elbukni akkor sem, hogyha mit tudom én, egy életem lenne.
Na? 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 Így van vége? Kinyitom. The obvious mob. Ja, és így akkor kiküldi a pontjaimat. 198.600 pont. És boldog Halloween! És hova megy? Ez már rögtön ide a kriptába visz? Jó, azt hiszem ennyi is lenne, hölgyeim és uraim. Még visszajutok a alap spawn pointra. Ennyi is lenne ez a rövidke videó. Ennyi rövidke videó. Remélem tetszett, ha igen, like, feliratkozás, egyébként is like, feliratkozás. Hát nem jelenik meg itt a scores között az enyém. De ott. Úristen. Itt van, my score. Hát, ott se jelenik meg. Mindegy, elkezdtem laggolni valamiért. Ennyi is lenne ez a videó a Demons Down Under-ről. Már elmondtam, hogy like, feliratkozás, én Bálint voltam. Ne szeizzék! És megkapjátok. Sziasztok!